egyetlen napirendi pontot tárgyaltak a város képviselői a szerdai rendkívüli közgyűlésen. Ez az épülő uszoda kapcsán felállított ideiglenes bizottság beszámolója volt. A bizottság elnöke azt mondta, a kivitelezési munkálatok a kezdetek óta lassan haladnak. Mostanra nagy a csúszás, ezért garanciákat kértek a munkát vállaló cégtől a határidők tartására. A bizottság megállapította, hogy a rendelkezésre álló dokumentumok igazolják, hogy az eddig elkészült minőség nem első osztályú sajnos, ezért felhívja a polgármesteri hivatalt, hogy gondoskodjon egy szakvélemény beszerzésétől, mely tartalmaz egy kimutatást az értékcsökkenésre és a kár mértékére, amely azáltal keletkezett, hogy nem első osztályú munkálatok kerültek első osztályú minőség elleni fizetésre. A bizottság tagjai ezért kezdeményezték a vállalkozói szerződés módosítását, amiben azt is beleírták, hogy a kivitelezés befejezéséig rendszeresen ellenőrzik majd az elvégzett munkát. A közgyűlés közben viszont kiderült, hogy a szerződés módosítással kapcsolatban a vállalkozó is megfogalmazott néhány észrevételt. Tulajdonképpen jutottak el új információk is hozzánk, a kivitelező most véleményezte ezt a szerződés módosítást, amelyel akkor 6.30-ig kitolódna a kivitelezésnek a határideje, és ezt viszont nem tudták képviselők átalakítani, tehát itt a közgyűlési teremben került ismertetésre. Ezért az Éjjel Szexárd frakció tagjai időt kértek, hogy áttanulmányozzák a dokumentumokat. A témát egyébként egy órával korábban, még aznap a pénzügyi bizottság is tárgyalta. Máté Péter, a bizottság elnöke és a Fidesz-KDNP frakcióvezetője azt mondta, hogy attól fél, ha elfogadják a módosításokat, a város eleshet a kötbér összegétől, amit a vállalkozótól kérhetnének a csúszások miatt. Ami azért jelentős, tehát ettől kezdve van biztosíték a kezünkbe, és a kivitelező hajlandóságot mutat arra, hogy bővíti a kapacitását. A két frakció egyeztetését követően valamikor a jövő hét folyamán kerül újra napirendre és tárgyalásra a kérdés.